Szurkoljatok, gyerekek! Tegnap azért edzettem a gömbbe, hogy ma első legyek. Lássuk, hogy sikerül ezt, a sok ember meg tudom előzni. A 234-es szám az enyém, gyerekek. Itt nagy feszültségek vannak, itt nyomnak szét engem az emberek. Kíváncsi vagyok, hogy ez hogy fog indulni. Nyolj! Hát ez is megelégzett. Franc egyen. De szállj ki! Menj félre! Nyomjál tovább, tudnál! Nem kapok? Nem kap! Nem kap! Na, hagyd csak el. Medve. Itt vagyunk a Csiki utcai könyv- és kávéboltban. Kóstoltunk mi már pálinkát is, borocskát is. És akkor most megnézzük egy kicsit ezt a folyékony feketét, de hát az az igazság, hogy illatban ez veri az összes többit. Ennek az illatával, csak az illatával nem lehet betelni. De azt azért elmondom, hogy ugyanazt a padot koptatom, amit hajdan Dancs Anna Mari is koptatott, úgyhogy ha nőnek születtem volna, akár Dancs Anna Marinak is születhettem volna, de erről lecsúsztam, gyerekek. Viszont Dancs Anna Mariról nem csúsztunk le, mert holnap megnézhetjük őt az Autoliv színpadon, utána következik a Bikini, Ruzsa Magdi, és végül este a tűzijáték mellett a Havasi Drum and Piano Project fog nekünk zenélni. A Kaufland színpadon a Carbon Fools és a Kultúrkertben a Transzilvániával énekeljük el közösen, hogy legyen úgy, mint régen volt. Ébresztő! Ékszerecskék. Egy. Sapkák. Pálinkás pohár, szett. Ez tetszik. Ez tetszik. Itt vannak a békanyúzó késeink. Ezekkel megnyúzok azokat, akik nem lájkolják a videóinkat. Elsősorban a praktikumja az az, hogy konyhakésként így használható, kicsi újra rátéve, ugye? Lehet próbálni, igen. Csak óvatosan benne. Jó. Nem ölünk meg senkit. Ez? Vagy ez? És azt is mondtam, hogy belőlem is lehetett volna Dancs Anna Mari, csak én fiúnak születtem, mert ugye olyan az iskola. Igen. Na, kiért dobog a szívem. Ennek Gyopár nagyon fog örülni. Nem tudom, hogy láttatok-e eddig Guinness rekord kísérletet, de ha nem, akkor itt van egy. Orbán Bara Gábor megpróbálja megdönteni a hátrafele való biciklizés világrekordját, ami eddig 18 méter, 18 centiméter, és ha sikerül neki, az azt jelenti, hogy Sepsiszentgyörgyön ő a legjobb a világon valamiben. És megvan a 20... Megvan, megdöntötte! 27 méter, gyerekek. Eddig 14. Na ez nem tudom, gyerek. Azért sörivásban ne jussatok el idáig. Gyerekek, azért éltem volna egy kicsit ebbe az időbe, nem hosszú időt, de legalább egy 2 hetet, mert ilyen lovagiasságot, ilyen erőt azért nem mindenhol lát. A popzenében nem történik semmi. Áll egy jó esetben ugrál, rossz esetben nem. Gitároznak, vagy nem. Fények vannak. És az egészben viszont van benne egy ilyen kvázi szakítás. Tehát, hogy ez egy visszaélés az embereknek a szertartás igényével, és a meghittség és a valahol tartozás igényével.
Gyerekek, borzoljuk szét magunkat a kispállal, hajakat, mindent! Jön a csillag kívánok, leér, elfeszik az ányok, kimegyünk